Hát úgy srácok, folytatjuk tovább a sztorit, méghozzá ebben a részben ismét egy szövetséges fogunk megcsinálni. Mert az előző videóban még említettem, hogy lehet, hogy folytatjuk a megrendeléses dolgot, hogy ugye ezeket kellene nyomozni, de nem volt időm még előre összeszedni a helyszíneket, meg ilyenek, úgyhogy ezt egyelőre skippes. Viszont pár dolog, ami az előző videó óta történt, így privátban. Találtam még egy lovagot, nem tudom melyik volt az, szerintem ez lehet. Szerintem igen, őt öltem meg. Van még 2 darab ilyen kis zélóta, zélóta, viszont az nincs nekem kielezve a térképen. Nem tudom, hogy itt fönt, ezeken a részen mi van. Mert ami nekem itt volt gyors utazás, amit így láttam előre, azokat most feloldottam. Viszont lehet, hogy itt még lehet, hogy lesz ilyen gyors utazásos dolog, nem tudom. Majd valamikor ellabagolok, csak az nem fért bele. Ugyanis volt még 2 darab raid itt lent. 320 szintűek voltak, de simán megcsináltam mind a 2-t. Úgyhogy egyelőre az sincs a térképen, ha csak mondom ezeken az eldugott helyeken esetleg még lehet. Nagyon máshol már nem hiszem, hogy lesz. Nem tudom, hogy itt nem lett valamiért feloldva. Úgyhogy itt még lehet, hogy be fog csúszni, vagy itt. Majd kiderül. Bár nem hiszem, mert itt már nem lesz folyó. Mert ez mindig folyó mellett van. Kiderül. Akkor ami még volt, az a ruhafejlesztés. Felhúztam a ruhákat aranyra. Kicsit megváltozott most így a kinézet. Ugye a koponyás pajzs az maradt. Ugye 1 darab volt. A 2-es szinten annyi volt, hogy nem fent volt, hanem középen. És ugye a harmadiknál meg lett ilyen arany, illetve a köpeny változott meg. Ugye egy ilyen kereszt volt rajta, de ilyen gagyi és ilyen lett belőle a fejlesztés során. Illetve még a fegyver is ilyen aranyszínű lett. Nagyjából ennyi. A ruha. Csináltam ilyen hajós rédeket. Ugye az egyik videóban még benne is van. Ott a harmadik folyónál tartok, ugye ahhoz voltak nekem küldetéseim. Ez a folyami razzia dolog, ebből a 2-t megcsináltam, de igazából a küldetés maga annyi volt, hogy elmentem az egyik ilyen rédes helyre, és az egyik ilyen kinyitható ládában volt egy csizma talán, meg még valami, tök mindegy, valami ruhadarab, és ugye van ez a harmadik, nem, kard volt, igen, kard volt, és ugye ez a Szent Györgynek a legendás ruhái, ami egyébként nem legendásak, mert mindegyik bronz. De mindegy, lényegtelen, és ugye a következő küldetés is az, hogy találjam meg a páncélját. Úgyhogy ez egy ilyen... Találok egy cuccot, és az a küldetés, és ennyi, se videó, se sztori, semmi nincs róla. Tehát úgy is kaptam meg, hogy amikor megtaláltam a másik 2-t, akkor megkaptam ezt, és ennyi gyakorlatilag. Ez nem egy nagy valami. Akkor... A kihívások voltak még, ugye, amit kaptam. Az lehet, hogy az előző videóban volt, vagy az előttiben, az nem most, nem rég volt. Ugye, ami volt, hogy el kell menni egy imádkozó helyre, és ott van 3 fajta küldetés. Ebből a térképen összesen volt 3. Ugye ezt csináltam meg a videóba, talán. Igen, ez volt. És fönt volt még északon 1, így sikerült 2 ezüstöt is megcsinálnom. Nyilván az elsőnél nem tudtam, hogy pontosan hogy kell pontot szerezni, itt azért sokkal tudatosabban csináltam, azért is lett itt 2 ezüst, illetve lent délen volt még egy, itt, igen, ezek mind bronzok lettek, ez volt a legnehezebb egyébként, ez a lenti, az előzőkhöz képest. Ott tényleg szórakozni kellett, hogy gyűjtögesse a pontokat, és egyáltalán, hogy a bronzig eljussak, de ennyit összekukáztam, és ugye a küldetés az, hogy ugye ezeket úgymond meg kell csinálni, nem az, hogy meg kell csinálni,
hanem pontokat kell gyűjteni, és elég sok pontot gyűjtöttem. Ugye itt van a táskában az a 90 és 6 darab, és ezt ugye leadom majd a nőnek. Majd most mindjárt. Illetve ugye a farmnál 1900 ilyen külföldi szállítmányokat kaptam, amiből tudok még építeni egy épületet most jelenleg, meg egyet biztosan tudok fejleszteni, ami ki van írva, úgyhogy azt majd most meg fogjuk csinálni. Aztán meglátjuk, hogy mik fognak feloldódni. Akkor mi volt még? Ja, hát illetve még farmoltam egy köveset a térképen, az úgyse fog látszani, mert össze-vissza csináltam mindent. Itt rengeteget kékszáltam, ezt például most csináltam, a mai nap délelőttjén csináltam, a környéken, meg így random rohangáltam még egy-két helyre, illetve amit látjátok, hogy ugye volt még ilyen 20-as szintű küldetés, ez a rejtőzködőknek a... nem. Igen, ez a Viking for Here, ez volt az, hogy az 1000 szám hálózatának bővítéséhez kell nekem ugye ilyen mini küldetéseket csinálnom, 10 darabot, de ezt egyébként naponta 2 vagy 4-et tudtam megcsinálni egy nap, szóval ezt 2 nap alatt sikerült 8 küldetést csinálnom, tehát megcsinálok 2 darab küldetést, akkor utána valamennyi időt kell várnom, de nem tudom, hogy pontosan mennyit, de egy 5-6 órát legalább kell várni. Úgyhogy szerintem a következő részben ez már meg lesz. Ugye már csak 2 kell, de egyébként ott a küldetések azok olyanok, hogy el kell mennem valahova a térképen és meg kell ölnöm valakit. Ez volt, ugye a 8-ból 6 küldetés eddig ez volt, illetve volt egy, ahol egy kovácsot kellett megmentenem, de ugyanúgy meg kellett ölnöm az őröket, és akkor azt meg így kicsomózni, és ennyi volt. Na jó, hát akkor ennyi lett volna a kis helyzetjelentés, ott a tesó. Úgyhogy nézzük meg akkor ezt az építést. Csarnok 2-es szintű. Várj, nekem el kell valamit ám építeni. Ja igen, meg még fejlesztettem azt hiszem a baromfi farmot, de hát a fejlesztések így annyira már nem feltűnőek. Úgyhogy azt gondoltam, már kihagyom. Meg nem is nagyon látszott, hogy maga a falunak a szintje feljebb ment volna, úgyhogy... Ja. És itt lett volna valami rúna, ott van fenn. Ez most ilyen rúna átalakító, vagy rúna készítő lesz, nem vagyok benne biztos, de majd most úgy is kiderül. De várja, hol van ez a bigyó? Itt van. Oké. Hát nem sokkal legszebb, de azért. És ezt meg tudom fejleszteni? Ez mi volt? Nem elérhető, hozzáfűn bizonyos haragnerökbe, mint a... Nem vehetem meg, de... Oké. Na lássuk, ez biztos angolul fog beszélni. Time before, visit, business, én business-em, rúna mesterei, oké, bla bla bla, ez rúna is ennyi. Na lássuk akkor, itt van a páncélrúna, fegyver... Páncélrúna, fegyverrúna. Növelje közelharci sebzés. Éjszaka. Növelje páncél, annál alacsonyabb az egészséget. Mi? Annál alacsonyabb az egészséget. További növekedés a kritikus esélyre. Jó. Várjál, erre mit tudok rakni? Hárítás esélye, hogy egy kis tüzet hoz létre körülötted. Az milyen menő. Fölrakjam? Hát ki kéne próbálni. Hol van a fejszén? Nem is mindegyik cuccomra tudok, erre itt van a fejszén. Növelje a sebesség minden egyes találat után, akár 10-szer. És akkor egyre gyorsabban fogok ütni. Növelje a távolsági sebzés, amikor a gyenge pontokat ütik. Ja, igen, a gyenge pont, ezt el is felejtettem mondani, amikor megcsináltam az utolsó ilyen
ezt a kihívásos dolgot, ott úgy volt, az íjászként azt kellett csinálnom, hogy voltak az embereknek vagy a lába, vagy a keze, vagy a testén ilyen gyenge pont, amit hogyha ráközelítettem, akkor sárgával jelzett, és ugye azt kellett meglőnöm először, hogy kapjak pontot, és utána kellett fejbe lőnöm, hogy még több pontot kapjak. De miután megcsináltam ezt a kihívást, utána most már látom az állatokon, meg az embereken is, hogy hol van ez a kritikus pontja. Úgyhogy, ja, ez így most lett feloldva. Például eddig ugye, ha jól emlékszem, akkor nem volt ilyen. De most ezt felrakom 450-ér, és a távolsági sebzéssel a gyenge pontokat üti, de az a baj, hogy már 320-as szintű katonáknál is egyszer kell fejbe lőnöm. Szóval nem nagyon kell szórakoznom már ezekkel sem. Legyen ez, hogy egyre gyorsabban, itt úgyis olyan lassú amúgy a karakterem. Látsz, hogy van a fegyver, oké. De várják, akkor most csak a rúnát vettem, meg most mire kiderül. Várjál, leltár. Jaj, csak a rúnát vettem meg, ne várj. Várjál, és akkor ezt fel kéne raknom. Ilyet nem csináltam. Ez kell. Üres rúnásot. Rúnák. Rendben. Ez kell. Ja, itt most meg kell keresnem, itt van. Növelj sebességet, rendben. Oké, be van rakva. Jó, hát ez egyébként akkor nagyon jó lenne, hogyha mondjuk a nehézségi szinteknél magasabban lennék, akkor biztos, hogy nagyon király lenne. De mivel a leggyengébben játszok a sztori miatt, meg bevallom őszintén, most így múltkor belegondoltam, hogy nem is a legnehezebbre raktam volna föl, csak mondjuk az utolsó előttire, vagy még egyen lejjebb, mert azt hiszem, hogy 5 szint volt talán. Tehát volt a sztori, volt a gyenge, közepes, nehéz, és akkor ugye a nagyon-nagyon-nagyon nehéz, ha jól emlékszem. Nem vagyok ebben sem biztos, de tudom, hogy több volt. És azért nem tudom, lehet, hogy ez nagyon szenvedős lett volna. De várjál, nem ez kell nekem. Hanem a nő. Az hol van? Itt van, nem? Nem ez volt ez? Nem, ez a rúnás. Halló. Ja, itt van. Jó, megvan. Remélem, hogy megadja a questet. Nem. I would like to see your wares. Ez fasza. Majd felszámolta, az biztos. Ellenséges pajzs trófea. Micsoda fegyverek? Nagyon gagyik amúgy. What do you do here? I need nothing. You should go train them. Akkor az nem jött be. Akkor lehet, hogy sokkal magasabb elérések kellenek. Lehet, hogy nem elég az, hogy bronzos meg ezüstös, hanem több kell. Tehát mennyi? Akkor miért nem írek, hogy legyen mindegyik ezüst, vagy valami? Miért baszakodik itt? Itt a mesterkívás. Folytatja az edzést, hogy próbákból elég energiát is ahhoz, hogy bejusson a titkos páncél terembe kell bejutnom. I need nothing. Akkor lehet, hogy följebb kell tényleg húznom ahhoz, hogy bejussak abba a terembe, és akkor ilyen alapján a bronz, akkor ez tényleg semmire nem lesz elég. Hát jó. Akkor majd meglátjuk. Nem tudom, elég unalmas volt. Egyszer végigcsináltam, az egyiket újra kellett kezdenem, és így bevallom, elég is volt belőle. Annyira nem kötött le. Na jó, volt egy ilyen armory, ez 400. Egy volt, minden, bla, indíts fel, oké. Várj, mi volt a... Fejleszd a folyamportja az osztályság külföldi készletek árujára.
Itt kinézeteket tudok venni a hajóhoz, nekem olyan kéne, hogy mert most ilyen 200-at tudok kihozni. A hajóval, de nagyon szenvedős, tehát ilyen 2-3 helyet behúzok és megtelik. És nem értem, hogy ezt hol kell fejleszteni, hogy több csomagot tudjak kihozni, de lehet, hogy nem is lehet, és mindig csak 200-at tudok kihozni, csak ez így meg szar. Itt tudom... Ja, itt tudom fejleszteni. Oké, és akkor most már 400-at tudok kihozni, és akkor már 500-at. Na jó, megvan, oké. Akkor itt lehet. Elég fárasztó volt egyébként, hogy így 5-ször bementem egymás után, mert csak 200-akat tudtam kihozni. Hát jó, annyi lett volna, amit így a háttérben megcsináltam, ami amúgy nem is látszott, most már nincsenek kész, de azt hittem, hogy előrébb leszek. Na várjál, hol van? Itt van. Tudd meg, mit akar tőled, Essex, Ealdor menje. Jó, ez az új szövetséges küldetés. Úgyhogy ezt fogjuk most folytatni. De mégis sikerült építeni a runa helységet, fejlesztettük a hajót is. Úgyhogy király lesz. A raidelés legalábbis többet tudok raidelni. Csak az a baj a raideléssel is, hogy voltam 3-4-szer folyamán és ugyanaz a raidelés, mint ugye itt a raidelés, szóval oda megyek, valahol az, hogy kikötök és fölsétálok, és van olyan, hogy 2 darab őr van. És így oda megyek, és volt múltkor például kaja volt abban a nagy dobozban. És így ennyi volt. Szóval tud időhúzásos lenni egyébként az is. Ott is inkább az ilyen nagyobb, van ilyen vár, vagy tehát nem vár, de már ilyen vár alapú előös, azokat érdemesebb megtámadni. Jó, mondjuk egyre erősebbek lesznek, mert ugye most a harmadik folyónál már... Mondjuk azt hittem, hogy ott is sokkal több minden lesz, meg erősebbek lesznek, de igazából nem. Tehát ott is volt az első ilyen halásztelepülés, meg ilyen, és itt nincs ott semmi. Úgyhogy az a raidelés is kicsit fura nekem, de... Lássuk. Egy hősi és kinézetű tán közöttünk. I'm looking for Pearson, the alderman of the Shire. Our lord is not at home, but his wife is receiving visitors upstairs in her usual fashion. If you speak with her, pass on that we've run out of ale. Because you have drunk the barrel dry. Újjaj! Na menjünk fel. Beszélünk a gácsóval. Nem is jó felé jövök? Your wife acts like a sow in a skirt. She's an excellent cook. With a fine nose for truffles. If Birston does not return soon, wine will not be the only thing spilled upon his floors. Now, gentlemen, everyone is fractious with this waiting. Let us be civil at least. Itt viszont voltam, már ez ismerős. Ja, azt már kifasztattam. Savanyú sör. Na, itt a gácsó. You! Gods will come at one cry from me! Sheathe your blade. Tedd a hüvelybe a pengédet, hölgyem. Raven clan, here at your husband's request. Another Dane. I am Estrid, wife of the Lord of Essex. As you may have heard, my lord is not at home. My lord. Akkor beszélni fogok hozzá. Megkérdezem, hogy nem vagy szász. You don't speak as one from here. Where's your home? These rain-sodden bogs and fog-washed hills are not my home, thank Christ. I come from Francia. My grandfather walked on Frankish sod. He spoke of an appetite for conquest that rivaled our own. Sadly, my conquests are reduced to pettish thanes and graceless men, all Frankish fire extinguished.
I'm wary of rounding up Saxons. Is your husband stolen, drunk, or wayward? He'll be stalking the woodlands today, hunting game and ignoring the vital affairs of Essex. One such affair is why we called for you. If I can find him, I'll remind him of his duties. Ah, such would be a miracle. His favorite haunt is southwest of here. The Levendula mező. track the prey, Az but igen, help Isten Good segítsen. luck, he hasn't been eaten, but I'll return either way. Na ez már igen. Na. Videóhegyek. Összetört szívek. Breviáriuma. És a szakszava. Na jó, keressük meg azt a fogyost. Merre van? 700 méterre van tőlünk. Aha. Szerintem kiugrok. Még mindig gyorsabb, mint a városon át rohanni. Rejtély! Itt már csak 4 rejtély kell. Na, arra van a papító. Bám, itt megöltem egy papot. Na, meg mindig itt van. Buri. Epinga erdő. Ebben nem halsz bele. Látjátok? Ott vannak a pontok. A lábán. Hoppá, már túl sokáig mutattam. Várjál. És ha meglövöm, akkor amúgy... Hát most már nem jött be, mert kevés HP-ja van, de ha meglövöm, akkor így összerodjuk egy kicsit. Bekómál egy pár pillanatra. De várjál. Mi nem jelzünk már megint ki? Ott van. Hunting is a fine sport. Vadászat szép volt, remélem, hogy nem az blablabla. No good comes from a camp this bloody. Véres a tábor. Huhu! Itt valaki megpusztult. És gondolom meg kell keresnem. Ja, meg kell vizsgálnom. Egy vadállat támadta meg. Something strong enough to kill a horse. Hát igen, de már hogy lehet, hogy ki vannak a csontjai is. Ó, vér. Some large prey left these tracks in the grass. No, itt valami pusztulatdög lesz. De várjál, hogy vissza kell menni. Itt vannak a nyomok. They were caught off guard as they Vacsora slept. közben váratlanul. Az igen. Hopp. Itt van valaki. The remains of the hunting party. This one was savaged by Nagy a testű large állat. animal. Itt közben The medve hunters lesz. were prey to a large beast or two. I can only hope that Bierstam still lives. Várj, kell menni. Megint ló. Ott van. Aj, nem még él. Bierstam? Ready your weapon, or accept your fate as a feast for bears. Gets the blood coursing. You have savaged enough men. Well fought, friend. I would not have Jól survived. küzdöttél, barátom, neked nem éltem volna túl, jól van. You have my gratitude to stumble upon me in my moment of greatest peril. Isten, azt nem Perhaps you hiszem. were God sent. I'm Estridsen. Your wife and the Thanes of Essex both want your balls on a blacksmith's anvil. When do they not? You could return and report that the savage claw took me. Poor Bierstam, his exit pursued by a bear. And make the beast Lord of Essex in your stead. No doubt my Estrid would prefer his velvet paws to my calloused hands. So, who are you? A sellsword? Élható. Lenyújjuk a nőjét. You speak ill of your wife. Has your love faded, or were you ill-matched? As family, we are as close as Cain and Abel. She is Én a is willful woman, Ábel, and hát I ez am a baj. bad husband. You know me, it seems.
Only by reputation. A deliciously teasing sentiment. I am Abel of the Raven clan. You hinted at an alliance for the loan of my unique talents. Blood, yes. Let us return to Colchester at once, and we'll speak more of the delicate matter on my mind. I'm glad you answered my summons. I did not expect such a skilled fighter. It's good I came when I did. You lost many men on this hunt. Good men, all. They will have the proper rights. Where was I? Good men, all. They will have the proper rights, and their families will be cared for. Your people sacrificed much for your sport. They did. There is no balm for my tortured heart. Nincs pajzsom Why did you ask megkérdezett me? Do you szívemre. believe in true love, Eivor? I have loved. But have you truly? Has a longing burned in your breast, a sweet, lingering pain, paralyzing you with its sting? There's pain enough in battle. I do not seek it out in love. I long for it. The thrill of a fight softly won. My wife Estrid lacks fire. Hol a vízből hideg She és is halad. a fish Azért. out of water, cold, dead. She showed great passion when I met her, keeping our thanes in check. Oh, they love her, it is true. Some with too much devotion. And I have not been a good and attentive husband. I have always been a plucked goose in matters of love. And a piss-poor ruler to boot. Strong must be the hand that steers the ship, Biston. My hand would rather tug the catgut of a well-crafted bow. My eyes narrowing at the sight of prey. Aye, the crown sits heavy on the head. Then let us run wild and free in the woods as the wolves do. Live on our wits, prowl and stalk and feast. You have a romantic way about you, Biston. Do not fret. My guards will not worry you when we are together. You mismark me if you think I'm capable of worry. Have you built your city in the ruins of another? No, these builders are lost to the annals of time. Far advanced of the Saxon hovels of Wattle and Daub, I have ambition to build a great palace myself, with mosaics and balmy courtyards. What stops you? That which stops all but the most creative minds. Coin, imagination, talent. And your people? Is Essex happy? That is a question I never really ponder. I suppose they are. I hope they are. Alfred believes I rule like a chickless hen, flapping and squawking over nothing but the farmer's dinner. He interferes. No, he disapproves. Is that not infinitely worse? But look, we are nearing my hall. I must face the wolves at my door before we discuss your favor to Essex, Abel. It may be I can speed your business along. Kíváncsi lesz, kit kell megölni meg ilyen. Ready to help me fend off the spears of their displeasure? Let them speak their woes. I'll advise you if I can. Itt Who mindenki is this csúnya owl, lesz. Bearston, that twitters in your ear? An advisor, nothing more. Here to help Essex navigate her brewing storms. Now, my dear brethren, Adrid, perhaps you will start us off. What troubles you? You're a disgrace, Bearstan. Couldn't get a sow pissed at an alehouse. Alfred's men are crawling all over Essex. King Alfred, yes. Though it is within his right, the constant presence of his men is certainly an issue. Az probléma. Küld vissza őket, hamarosan megunják, akkor fegyünk. Are they men or babes? If Alfred meddles in the affairs of Essex, send his men home in shrouds. Ah, we should challenge his right to rule. Was not Essex once a thriving kingdom of its own? We should fight, yes, fight! And you, Wyatt, what do you say? Your preparations for the Lammas festival. How can you think of spending so much coin when your people are starving? Often should one make an early meal, nor fasting come to the feast. The feast, yes. The festival. This is not for full bellies, but to bless the loaf. Does that not bring us all good fortune? And Aldrich, do you yap like a she-hound as Adrid does? You know my thoughts, Bearston. The field. How can we give men to Alfred for his wars when our harvest suffers day by day?
Óvakodj! Beware of sleep in a witch's bosom, nor let her limbs ensnare you, for she will not bring an early harvest. Bosoms, that? No. I'm afraid I don't know what that means, Abel. There! Have I not answered all your questions? I thank you for your candor, Bearstan. You have put my mind somewhat at ease. Aye. Indeed. Good. With that, we are concluded, my lords. Now, if you'll pardon me, I have much to discuss with my wife. Ez a fasz ilyen szője? That ceased their prattling. A fine outcome, Abel. The very soul of balance. A firm hand is all you need, Birston. Whether on your hunting bow or on your helm. All this talk of hunting makes me long for the woods. Your wife awaits, Birston. Aren't you worried some other man will drench your sheet with his sweat? Ha! She does as she must. As do I. But he will discover this soon enough. Na megy a buli. You have done the impossible, Dane. Returned my errant gander to his coop. My pettish love. Such a stormy countenance clouds the sun of my return. Your thanes drank the ale the abbot gifted us. All of it. Now that is a tragedy my heart will not easily overcome. If he looked at me with the same affection he shows for hunting deer, our marriage might have survived. Uh-oh. Essex seems at odds with itself. Have you called me here to fix the many problems I've already seen today? No, no, I would not inflict the infighting of my thanes upon you, Eivor. Our matters are more delicate. And of a more personal bent, requiring a finesse and discretion that these Saxons often lack. So, what do you need of me? Our affairs are more of heart than of state, Eivor. What little passion there was between us faded into bickering long ago. We would have our freedom, Eivor. I from my wife, and my wife from Essex. I'm too sharp a weapon for so soft a task. Why not part and be done with it? Oh, were I a Dane, and divorce as simple as a slit throat. But it's not so easy as that. No. Az Istenet megakadályozza? Does your God not allow husband and wife to part? Our God, our king. There is much standing in the way of a joyous uncoupling. Ours was an arranged marriage, a political need, and not easily broken. Explain yourselves, clear and plain, and I will do it. The poetry here is mind mud. We had a plan, a simple plan. A woman lost and a woman found. Some time ago, we paid a Dane to kidnap me and ferry me safely to Francia. As you can see, he did not deliver. He was certainly thorough in other regards. Some Norse can be quick to take coin and slow to earn it. If I give my word, it is not broken. Could we try the kidnap again? Much of the planning is done. It would only take a more trustworthy overseer. It should be a bold venture if we do. Loud and brash and seen by all. During our Llamas festival, merry peasants and guards with wandering eyes. Your return to Francia would need a swift ship, with a captain ready to leave England. We could ask him. I would have thought his steed and seamen spent. Come find me in the market, Eivor. Our unwelcome guests require food and ale to soften their anger. My wife is a gracious and attentive host, Abel. The only thing that keeps my braying thanes at bay. And the woman found? A darling Maybud, Alvida, my childhood sweetheart. I left her 20 years ago in Malden to marry my prickled pear. 20 years? Can an ember so cold be reignited? We can hope. You must fan the flame. Find her, bring her to my lakeside cottage, and light a bonfire there. I will know to come. I believe she lived in the last house in Malden. A small, sweet place where fond memories were made. I will do as you both ask, and ask Freya for success in this love game. Good luck in your endeavors, Eivor. I pray you find my Alvida with a fair face and a yearning heart. Now, should I look for Alvida? Ez mekkora egy Bastard at the marketplace. szar küldetés. Ennek a gádzsóját keressem meg. Ezt a retardáltat meg. Hol van?
Ezt a retardatot meg raboljam át, ez valami hihetetlen, komolyan mondom. Keres, beszéljünk már, Isten. Hát ezek pusztulat egy quest már most, nem? Hogy inkább harcolnánk, vagy mit tudom én, de hát... Emlékezni fog, hogy régen, egy 20 évvel ezelőtt. 20 év. Hát ma van 8 gyereke szerintem. Na erre van. Ott álltam mögött, az baj. Erre. This place is heavily guarded. The last house in Malden. Alvida should be here. Itt kell lennie, és így, de már katonák itt vannak. Lábon szúrtam és meghalt? Egy kiöntött vödör víz. Valaki nagyon sietett. Hagyj békén, háborús útszító, ott van a húgom, az nem beteg állat. I came to speak with your sister, that's all. A day in Essex. Now here's a day riddled with strange portents and happenings. Mi a neved, bátyja? I'm Ellerich, the man of this house. A házura. And why have you come? I'm looking for your sister at the behest of another. Behest? We've got no money to speak of, and my sister is well past the marrying age. Do you know where they're holding Alvida? Yet another stay at the king's pleasure. The prison camp at Brentwood, far to the west. Foglytábor. Tudtam, hogy I'll kell bring her to the gyilkolászni. lake house north of there. Meet us there if you wish. If you promise you will find her, I will. Jó. Hol van a tábor? Nincs más választásom. El kell vinni a táborból a tóparti házba. Nem tóparti házba? Mit tudom, én nem is érdekel. Hol vagy te szerencsés somag? Arra. Maradjál már! Mi örültek itt? Ordivának már 2 hete mióta megcsináltam ezt a szart. Epinga erdő. Volt már. Hopp, egy szarvas. Kéne az aggancsot, Diló. Nem látom a lófejét. Süt a nap, nehogy szomorú légy. Ez lehetne 100-szor is rosszabb. Süt a nap. Ez az. Bemegyek, mindenkit szét fogok. Nem kell megtalálnom ezt. Ó, jaj. Itt is voltam már, az biztos. Kipucoltam. Na, hol van a gácsó? Kapta a headshotot a góliát. Ott van. This must be Bearston's love, Alvida. They haven't broken her spirit. Ali. Someone, please! These bollock beards have left. What? What is this? You're not one of them? Stay quiet. I'm here to free you. I cannot walk. My ankle. They were not gentle with me. Who Who are you? Who risked so much to save me?
A friend. Of Elrich's? Is he all right? The poor boy? Not your brother. Someone else who wishes to rekindle a friendship. Nem írja ki ilyenkor, hogy hol van az a... Nem gondolom, csak... Tehát meg is meg, ki kell innen vinnem először. Ó, a picsába. Alul ki tudok menni vajon? Ma mindjárt kiderül. Ja, zsír. Oké, hova kell vinni? Jó, ez nincs messze, ezt le tudom még gyalogolni. Nem, lószart. Álljál már meg, kecske. Soronőt fődobtam. We're almost there. Hát nem kellett messzire menni az őrségtől, már is haragudjatok. Ez eléggé... Tré! Oké. Na. Szedd le az öreg asszony. Na, az ott van a testvérek. Here you are, sister, safe and well. Oké, és akkor most Soon you will be meg kell gyújtanom egy jelző videót. Jól van. Alfida! Did they hurt you? Takes more than some cut Több kell, mint milk néhány sucks to break my faszkalap will. teljes ember, hogy Beating a megteri boy az after akaratot. death for stealing bread? I'll not see it done. Growling bellies mean nothing to those pay swords. Ellerich, pay more mind to the world. It is cruel and dark for those who cannot stand up for themselves. Alvida, could we speak in private? Menjél már innen, húzzad az időt. But without a father to guide him, he's grown softer than I'd hoped. El kell mondanom, ki küldött, nem érdekel a sztori. I'm here at the request of Alderman Beerston. He wonders if you could love him again. Love him? Dear old Beerston, he remembers. He does. I've thought of him sometimes myself. But with my brother to fend for, I could not waste a life mooning. He has thought of nothing but you, Alvida. And with his wife, Estrid, returning to Francia, he sent me to find you. How it would work between me and him? I'm a poor woman. Have been always. But the alderman... Oh, God, help me. I'll give him a go. How could I not? Oh, bless. He'll come if you call. At the lighting of the bonfire, he'll ride here to meet you. Ellerich, come you and sit with us. I have something to say. Akkor neki kell meggyújtania, hogyha majd akarja. Ja. Megjött. My apple blossom girl. Is it really you? It is. Though crows have left their footfalls around my eyes. They still shine brightly, as when we were children. Has Eivor told you all? Aye, she has. And do you accept me, love? My heart feels like it will burst. Isten. Adj neki időt. Milyen időt? Hát már 80 éves. Now that you're reunited, what will you do? Are we reunited? I must hear it from your lips, Alvida. It has been many summers, and I have aged ungracefully. I will hear your wound, Beerston. God help me, I've nothing to keep me in Malden. And this young lad is Ellerich, Alvida's brother. Hello, your worshipfulness. I am Beerstan, nothing more or less. And you are a fine, strong lad of... how old? 19 summers. 19 nyár. If I'm to stay, you must welcome us both into your heart. We have one half of our bargain done, Beerston. I will return with news of the other. Does this mean we're leaving Malden? You are, my boy, to live with me in Colchester. Perhaps I can teach you the joy of the hunt. Before you go, Ellerich, I suggest a long, slow walk around the lake.
Na. Itt kiraknék egy 18-ast. Hogy még kell a gyereknek sétálni a Now to plan the kidnap. Estrid waits for me. Oké. I cannot believe you would come for me after all these years. I never stopped thinking Mindig of is you. gondoltam rá, de jaj, majd még mi elérzékenyelek én is itt a videó közepette. Na jó, ugrás vissza, és raboljuk el a gácsit is, mivel azt tudom, hogy franciaországi terület is lesz. De ezt mondjuk nem tudom, hogy mekkora, mert amúgy ennél az amerikás dolognál is kicsit meglepődtem, hogy nem volt nagy terület egyáltalán. És gondolom most ez a csajt vissza kell vinni Franciaországba, szóval szerintem valahogy így fog majd ez is feloldódni. De hogy ott mi lesz, ezt nem tudom. Biztos kiderül. Na jó, hol van? Sehol. Be kell jelölni. Hol van? Na, mögöttem. Arra. Na, raboljuk el a francia gácsót. Spuri! Kíváncsi leszek, hogy ez most hogy lesz elrabolva. Hát gondolom majd le kell vinnem a izébe, nem? A dokkokhoz nem mondtam ki, jó? Csúszás! Van. There you are, Eivor. Over here. Ne üvöltözzél, hát el akarlak habolni. Though time will tell if the fire is rekindled. And now my És knowledge most a awaits hársam your hol execution as karjára sold. vár. Will it not be strange? Nem lesz furcsa elhagyni ezt a helyet? You've lived here half your life. Ezért rakás Yes, szar. but what is to keep me here? A loveless union and the dirt mounds of two babes who never took a breath. Oké. Szomorúan beszélsz, hiányzik Have you francia. always missed Francia? I have. Or rather, I miss the woman I was when I lived there. Somewhat freer and more hopeful. And what of our plan, the great Lammas kidnap? Is this a Christian feast? Yes, it's a wonderful evening. A blessing of the harvest. Full of Ivással fruits and és tánccal. fires, drinking and dancing. Revelers with muddy minds and glazed eyes. That's good for us. And what of the ship that will sail you home? I know just the one, and her captain is full of fire. Tele van Come, tűzzel a I will take you kapitánya. to him. Miért kell mindegyiknek tüzesnek lennie? Menjünk, gyere. This captain, who is he? Not much more Nem than a sokkal több, mint boy egy in his 17 17th éves year, fiú telefélve. full of youthful bravado. A Saxon? A Dane. Egy Though dán. Adred calls you raiders. He says that you are here to steal England. Some may be. But I've come to settle a stretch of land. I'm not so keen to return to the winters of my birth in Norway. Norway, it must be Gyönyörűnek kell beautiful, lennie. rugged and Robusztus fearsome, és and cold félelmetes as és anything hideg, mint frozen bármi north. más. So cold, Olyan the light hideg, hogy hangs in the fénylóg az sky. égen. A road for the Valkyries who carry our dead warriors to their eternal feast. An eternal feast would be a merry end. Az örök lakoma a Valhalla csarnak. Ő is hogy lehajolt. Hopp! Hopp! Hopp, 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 hopp. We are here. Itt vagyunk. This is a brothel. Ez egy The bordélyház. captain's name is Rolfo, called Rollo. Rollo. in my tongue. Tell him of our new plan and agree to whatever reward he demands. He may take some convincing, for we did not part on the best of terms. I'll bring him round. By force or persuasion. Just be ready for my signal at the Lammas festival. Rollo. Halló? Na ebből nagyon nagy baj lesz. Christian brother with nothing left to give. Most ki kell raknom a 18 pluszt? Csak Someone's at the kérdezem. door, Rollo. Oh, is it that hun I asked for? Estrid sent me. Did she now? As a parting gift for the man who rattled her bones, huh?
No, I'm here to collect you. Can it wait? Na most jönnek a katonák. Bring out the one they call Rolo. The king's men want to ask him a few questions. No, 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 no. Just a second. Good day, sir. Come in. Bam! Move! Move! Some help here? Bloody fucking Danes! Open this door! Out! Out! Follow me. Na szia, csöcsi! We found your camp, Dave. Majd én intézem, bátyja! No one to help you now. Ja, beszélnem kell, de most még ered a disznókra. Beteg állat. Estrad did not lie. You have fire. Tűz van benned. Only Jaj. friend. I'm Abel of the Raven clan. Norse by the music of your speech. Then you must forgive me. Those Saxons knew about my camp. I was mind-drunk to leave my warriors behind. Go to your men if you must. Only tell me where to find you. We have much to talk about. Northeast of here, by the river's mouth. Follow me or come when you can. Vezesse be, mondták, blablabla. Fúj a szajha. Na jó, csatlakoznom kell a táborba a folyónál. Aj, persze, hogy nincs oda teleport. Gyászvarak. És 800 méter. Bazd. Na jó, akkor... Megyünk oda, nincs más választás. Ugye kérek ebből a városból, akkor lóval gyorsabb lesz. Rolo! Kano! Valhalla! Kalle me. Nem, ne kezd el nekem itt. Rohadtul nincs idő. Milyen nagy ez a város? Római épületek. I should be cautious around here. Aludjál! De... Most már jöhet a ló. Na jó, ezt már tényleg be kell fejeznem. Lovon lőni. Nem vagyok hun. Online hun. Na, itt van a tábor, de milyen tábor ez ott? Miért kell ilyeneket csinálni? Nem. Ez miért van? Na, itt már It's worse than I feared. So many of my people gone. Ez meg úgy néz ki, mint az ivár. They believe one of your number is a De treasure. mint a sorozatból. Ezzel a hajjal, annak volt ilyen haja. I don't like to doubt them, but my people are taken and my ship is gone. If the traitor lives, all of you are at risk. Let me talk to them. The innocent have nothing to hide. Very well. But do not let Loki whisper lies in your ear. While you were
were drinking and whoring, Rollo, the Saxons attacked us. And these two were no... Lord, yes? What is your story? You want to hear my story? Then bring me a mug of ale, and we'll sit and talk as equals. Elsewise, you can hang. Where were you when the Saxons came? Hunting rabbits, wasn't I? Sick to death of carrots and turnips. Then I heard Gerhild shouting, and all hell broke loose. Ugh. Did you see anything at all? Gerhild talking with a Saxon. Couldn't hear them, but wasn't nothing good. Sure of that much. Why should I believe you? You could be lying to save your own skin. Ask her. Says she's loyal to Rollo, but I've known her since she was a babe. Full of spite and ambition, always was. How long has your sword served Rollo? I owe his father a blood oath. If that means wiping Rollo's arse until I die, so be it. And if Rollo was dead, that oath would be fulfilled. He was tired of battle. I'll feast in Odin's hall one day, but not with the stain of dishonor on my hands. I have what I need for now. You were drinking and whoring, Rollo. Gerhild, is it? Aye. Rollo's sworn sword sister. I've served him proud and true. You cannot think I betrayed him? You weren't here when the Saxons attacked. I was hunting. There's fine game in the trees outside the camp, and our people need meat. What was your prey? Rabbits for stew. Rollo's favorite. Who are you to Rollo? I am shield sworn, so long as England and that Frankish witch do not sway him from the true path. Our people deserve better. I hear envy. But of Estrid or Rollo, I cannot tell. You know nothing, Ravenbeak. My concern is for my fellow Danes. You'll find no treachery here. Ajaj. Lord accused you of treachery. He saw you with a Saxon. Look, you believe that old crow? His bones crumble and his mind wanders with age. Or he wallows in jealousy. Take your pick. That's all for now. You were drinking and whoring, Rollo, the Saxons attacked us. And these two were nowhere to be found. Neither betrayed us, Ake. Gerhild is my... Have you made your decision? Kurvára nem. Gerhild claimed to be hunting as Lord did. Rabbit. She rarely hunts. She's been a terrible shot since we were children. Your shield sister is jealous. She thinks you neglect your people by sleeping with the enemy. She always had ambition. But she accepted my leadership. Swore on her shield. Lork saw her with a Saxon. She claimed he was her lover. Yet she has berated me many times for taking Estrid to my bed. I did not think her a hypocrite. Lork said he was hunting, but your rags are full of fresh rabbits. Why would he lie? Unless he had something to hide. He tires of his blood oath, and with your death, he would be free. He has become old and frail, but he served my father well. I would have freed him without bloodshed. Have you come to a firm conclusion? I have. Let me hear it. Both choices will pain me, but let it be the truth. De honnan tudjam? On second. Ettől rossz szöveg. Már az előzőben is volt egy ilyen quest, hogy én találjam ki, és akkor azt mondta, hogy egy csomó hús vagy. De azt mondta volna, hogy mondjuk nem szereti a nyulat, akkor... Might find some evidence to test their stories. I should speak to both and see if I can find some evidence around the camp. No need to hunt. Nem kell vadászanok, a tábor tele van zsizsákmányokkal. This looks like a good spot to hide. Ez egy jó helynek, Somewhere to wait out a Saxon attack. Van még itt valami? Várjál, még egyszer ezt a beszélgetést. Hol voltál? Where were you when the Saxons came? Hunting rabbits, wasn't I? Sick to death of carrots and turnips. Then I heard Gerhild shouting and all hell broke loose.
Mit mondott? Where were you when the Saxons came? Hunting rabbits, wasn't I? Halálosan beteg a sárga répától és a fehér And I répától. heard Geralt shouting and all hell broke Ről azért vadászok, mert nincs hús, jó. Mi ez a... You're lying. I found a rack full of game nearby, enough to feed the camp for days. Told you, I was hunting. Stick to that story, and I'll tell Rollo to take your treacherous head. I was sleeping in the forest, wasn't I? Heard Saxons tramping through the trees, so I hid. Not fool enough to face him on my own. I have what I need for now. Gerhild, can we speak again? You're lying. I found racks and racks of game. You've got more wit than your face suggests. I went to meet a lad from a nearby village. Rollo's not the only one who dallies with locals. That's all for now. Jó, ő azt mondta, hogy nincs hús, meghal és ennyi. Íme, ami... Gerhild claimed to be hunting as Lord did. Your shield sister... Yet she... Jó. Have you come to a firm conclusion? I have. Let me hear it. Both. Ja igen, meg azt is mondta, hogy haláláig szolgál, meg hogy majd mehet a Valhallába, meg minden, és akkor az neki jó lesz. És akkor ő meg elbújt. Lord betrayed you. Lies! And curse you, boy, for letting this outsider sway your heart. A shameful death on bloody Saxon soil. There can be no feast in Valhalla for a break faith. He served my father, but he always thought me a callow lackbeard. Nothing more can be done here, but your warriors might still be alive, and I will need your help after they're free. There's a Saxon camp with a dock in Port Walton. Might be they were taken there. I told you I was loyal. How dare you doubt me? Forgive me, Gerhild. But even now, there are some who will. You should make yourself scarce for a while. Pusztus. I've heard of a safer place than this. Jó, nekem erre nincs időm, erre a kis családias vitatkozásra. És arról volt szó, hogy elvisszük ezt a szerencsétlent I'm Franciaországba. sorry that your people suffer, Rollo. Thank you, Eivor. Sokkal jobban jártam volna, ha az én hajommal elviszem, és nem egy hülye gyerekkel kell szórakozni. Jó, tudom, nyilván akkor nem lennének küldetések, meg minden, csak... Olyan jó rage-elni ezeken. Az mi volt? Meg kell mentenem a dánokat. Kis huncut fiúkat, ezt figyeljétek. Bám! Van még valaki? Tessék, hadd égjenek, patkány. Ez meghalt? Jaj. Na, ez nem tudom. Jaj. Jaj. Nem csengetünk. Ez ki az ott? Az mi az ott? Jó. Tere, ez figyelj. Hadd égjál. Ha? Ez az! Ég a város, ég a ház, ég az égbolt, ég a táj. Az is már ég ott? Minden is ég. Van egy. Oké, ez még mi kéne? Ja, hogy ez velem jött. Van még ott fent valaki, aki él? Ott van bent. Gyere már ki! Kutya. Kütyűs! Jó, nem érdekel. Gyere bátyja, te dám! Halló? Az meghalt.
A csoró. Van még itt valaki? Na most ki honnan jöttetek? Leszakítjuk a fejét. Nem. Azt hittem. Ez a kamera most, ez mi ez a kamera beállás? De tényleg. Mi baja van? Hát... de igen. Mindig azt is felgyújtjuk. Azt is. Nem gyulladt fel, haló. Kaja? Egyértelmű utasítás. Az nekem nem kell. Ami itt alatt? Ez mi az? Egy bálna, nem? Egy kőbálna. Itt egy hajó. Na jó. Ott még van valami. Tábor felszámolása. All lends me strength. Hát ezek le se értek. Meg kialudt a tűz. Men are free. Now we discuss the terms of the kidnap. Your axe arm is strong, Rollo. Never doubt me, Raven Feeder. These Saxon kings. Hollótápláló. I need someone with a swift wave steed in good repair to bring the Lady Estrid across the sea to Francia. Another kidnap scheme. Estrid is unshakable. All right then. Let we two triumph where one failed. I need you stout-hearted in this. Whatever your passions for Estrid. We had our time together. Now that's done. I will not fail you here. Nor her. Oké, na nyomjuk a bizniszt akkor. You will meet with your men inside Colchester on the night of the Lammers Festival. Irány vissza. És akkor most már végre elraboljuk.
Bőrlabda. Nem semmi. Na jó, ezek biztos, hogy követni fognak. How are your people, Rollo? Recovered and ready for what tonight holds? Lork's death hit hard. Many served long with him and relished his tales of warriors lost and battles won. Put that aside. We're ready now. What would you have of us? Wait for my signal. When I approach Estrid, that is your time. I am your axe, Eivor. Night will fall soon. Then is our moment to strike. Was hij goed met jok hebilderen pennen? Mon yilde for da ana achter sinds wa erans. They used to sacrifice Blah blah blah. so that his seed might fall on the fertile land and grow the grain anew. I don't care for that pagan pomp. There is just one god now, and he gives us everything we need. Oh, God! Stand down, you Saxon dog! The Lady of Essex is ours! Ah, már basszom valamit, gyere ide, hadd menjem le. És fölveszi a katonát, aj te jó Isten. Nem állt. Basszus, most ide fog jönni az összes? Vagy mi a tekem van? Ez mellé dobta? Hogy csinálta? Na jó van, most már tényleg. Na hova kell vinni? Arra. Oh, desist, you foul Dane! Hova kell vinni? Úristen! Oké, várják, kelló. Odin's beard. Nem elérhető. Van még itt tőle? Tökömmel. Itt van. Ne. Így nem sokáig fogok eljutni, az biztos. Hol van egy hülye ló? Itt van. Hadd rakjam már föl rá. Foggyos lovak. Nem elérhető a szerelmény. Gyorsan vedd föl. Ott a lovam. Ez az. Föl kell rakni. Állj már meg, te hülye. Na. Futás. We are safe enough to walk, I think. Aren't we? Who assigned those guards to you? Yes, you noticed as well.
That was Thane Adred. He insisted. He does worry for me so. Oh, what a thrill! My heart is racing. Be glad it still beats at all. Your screaming drew half the guards in Colchester down upon us. I wanted to give a good performance. My father always said I was quite the actor. I won't deny your enthusiasm. Did you not have even a little fun? Nagyon szórakoztató volt megölni mindenkit, te hülye. Most milyen boldog. It is done. Megtörtént. And all that stands between me and my home now is a foaming ribbon of surf and silt. You did well, Rollo. You and your people. Are you ready to sail? Loki's hissing sun churns the waters between our coasts. We'll need time to rest as we wait for fairer weather. Have a care then. Alfred's soldiers will be looking for Estrid, even if Bearston's will not. Now's not the time for such worries, A4. Tonight we celebrate. Let's get you some mead. Bearstan will meet you northeast of Colchester tomorrow. You have earned all my husband promised, and more. Come find me, if you like, away from these reveling Danes. Oh. A kis huncut. I should find Bearston. No doubt he's hunting. Jaj, ismét vadászik, ebben én is biztos vagyok. Worthy of the trickster Loki. They're easily stolen by us mere mortals. Mit lehet ezzel beszélni? Büszke vagyok, nem kell utakat tettünk, Szkétlen. Hova ment a gácsolom, hogy befűzöm a franciát? Mert ahogy nézem, most nem kell elmennem vele Franciaországba, az már szinte biztos. Még jó lett volna. Biztosítasz valahol, hol vagy te fogydos? Itt van, jaj, szegény. Vajon mi vár ránk? Oh. Jaj, ez videó. Egy új élet, vagy egy megújult régi élet. My old life. Francia, mon Dieu. I feel as if I have been sleepwalking these past years, waiting for something to shake me. Je te ça, je te le Francia, croissant. Fölébredtél már? Álmodtál? Nem rólózzam, valaki felrázza magát. Are you awakened now? Yes. Igen, azok az elmúlt hetek felkavaróak. Lélegzet elállítóak voltak. Szenvedélyes és az erő, Eivor. Még sosem találkoztam ilyen lángoló lélekkel. All I've done, I did for my clan and the glory it brought me. Why does your honesty make you more Még alluring csábítóbbá. Le cour assisera sans squilla. Álmodtam, hogy minden múló boldogságom valami nagyobb dolog fel eljátéka. Glimpses of greater joy, greater love lie with me under the stars of England. Give me a last bittersweet moment before I leave her shores. Ez az, durrantsuk be neki. I'll be with you tonight. But tomorrow már úgyis 18-as ez a videó. I hope you won't look back. Shh, still your lips and come here. Ohó, csendíts az ajkaidat és gyere ide. Na, ezt megjegyeztem. Ez lesz az új csajozó szövegem. Még jobb lenne úgy, hogy csipítsd az ajkaidat és bújj közelebb hozzám. Hashtag. Ja, elalszok. Tehát, hogy majd a csaj fog levelet küldeni franciába, hogy menjek oda és valamit kell ilyen csinálni, de csak tippelek. Hát tudja, hogy ennek van köze valami a franciákhoz, hogyha már följön. Na jó. Akkor most beszélünk a faszival, hogy most, hogy megvolt a nője. 4. fejezet. Vadászok találkozója, az volt kiírva, lehet. Pacsős bánat. Ez ilyen vadászmániás. Várjál, akkor arra van a vadászat.
Pussát várja a vaják. A klánóért tettem ezt és a dicsőségért. És akkor ez a fasz, hogy ezt az új szövetséges lett, ez olyan fogytosan volt. Én egy szerény bár, én a trónikát. Gyere kis pacilló! Hello. There, old hound. Hold faith, horse. Beerston, Estrid said you'd be here. Eivor, dear heart, you who drew back the bow of Eros and reunited me with my one true love. Have your thanes asked why you do not look for Estrid? Pish. They have asked, yes. I said it was hopeless. Then I lay upon my couch, sobbing and wailing. A pretty show. That may not be enough. Tut tut. The wind is soft upon our faces, and I am far from the whispering doors of Colchester. Come, let's hunt. Nem akarok vadászni vele. Mi ez a Quickly, my friend. kis kutya? Kicsit úgy néz ki, mint egy rottweiler. De annyira nem. Vagy de? Ah, ez a sétálás. What are we hunting now? Vaddisznó felséges állatnak gondolja. Atya, a vad tűzlángoló szemek is. Once knew a strong-armed shield maiden who rode a boar into battle. She named it Bristlebone. How wondrously strange. Your tales are worthy of the hearing. We'll not ride our boars, but eat them. A feast in Alvida's honor. A feast for your mistress? Beerston, if this ruse falls apart, King Alfred will strip you of your title. Our alliance would be worthless. Have no fear, I shall be discreet. We will eat and sup at my hall with a few friends and family. It is there our friendship will be sealed. So soon after Lammas? Will people there not recognize me? No, you are just one more Dane. And in that chaos, who remembers anything but the screams of dear Estrid? These are your lands. I trust in your judgment. And how is Alvida? She is a firebrand. We have rekindled our love as if we were teenagers. Even Ellerich is a welcome addition. A younger brother to me, yet more alike to a son. The things I should like to teach him. Ah, this is the spot. The best boar here. Ajaj, hol van a vaddisznó? Jaj. Vaddisznó. Nincs vaddisznó. Azt kell ott lelőnöm? Tessék, jaj, többet is kell. Oda mellé lőttem. Ugyan már az ünnepi aztán nem fog magától megtelni, a jó hátul vannak. Vaddisznó. Vaddisznó agyar, az lehet, hogy még kell. Én egy szerény bár. Oké, bor még kéne. Nem látszik. Ott van a vaddisznó. Fáj a karom, azt mondja. Te bődes kutya, nem csináltál semmit. Most mi a feszel nem kell vele. Nem tudok már sziklánál. Azt hiszem, egy napra elég ezzel a fogadással, még van blablablam, sem maradnak ki, hát. Olyan falákok, mint a farkasok, egy tetem.
They may give you grief, but I've been nothing but amused. They are a welcome change to warring jarls and piss-sudden politics. You have brought us all true happiness, Eivor. I thank you from the bottom of a heart full up with joy. Birsten, the Heart Hound, who sought his true love by searching the sad haven of his memory and finding her there. Beautifully said, my friend. Beautifully said. Come, Percy, you hapless hound. Barely a boar worried. I do not know why I keep you in my employ. Ott egy vaddisznó. Oké, 500 méter, rendben. Vissza kell menni, és akkor meg lesz a lakoma. Remélhetőleg most már véget vetünk ennek a furcsa szövetség szerzési küldetés sorozatnak. Elég kicsit bizarr nekem ez az egész. De ez a város is olyan fura, hogy ilyen romok. Meg mit tudom én. Nem tudom, fura. Még azt se értem egy kicsit, hogy itt vannak az őrök, akiket meg tudok ölni. Úgy, hogy igazából a vezetőségnél én vendég vagyok, szóval ezt megcsinálhatnák, hogy utána mondjuk ne tudjam gyilkolni az őröket, vagy valami. Nem tudom. Ez kicsit furi. What are your plans for Essex and your family? No. There is much that is new in this old fling. Alvida is changed. The girl I fell in love with lies behind years of hardship. And Elleridge? A soft lad, but with a heart as stout as his sister's. Their closeness... Süket dumák. Na. Birsten, you promised we would never be apart, not for one waking or sleeping moment, and already you're sneaking out to hunt. For the feast, sweetling. We owe our mutual friend a great debt. One that I promised to repay over suckling pig and ale. Sister, have you forgotten where you are? I have a right to happiness, Elreach. Or am I to play nursemaid forever, you ungrateful pup? Happiness, yes. But you embarrass yourself nightly, heaving and sweating with this ham hock. Hold your tongue, boy. Lest we both speak our truths. Uh-oh. What truth have you to speak? That you've returned to this fickle man who abandoned you years ago for a Frankish pet? A woman he paid this Dane to abduct in that lammish shadow play? Mind yourself, boy. Or that you let him sniff and paw you, and take him to your bed on the promise of nothing? The whole of Essex whispers now. He's married still, his wife freshly stolen, and you are no more than his... I am the mother of his child, you whelp! Child? Hát ez gyors volt. Fú. Please, my boy, I... I will never forgive you for this. Never. Akkor ez nem is az öccse, hanem a gyereke, ez meg az apja. My lord, joyous news. God smiles upon us this very day. Estrid has been found by Alfred's men. They ride to her rescue as we speak. De kutya. Hát ez nem helyébe. Nothing is safe till they are away to Francia. I will fix this, and one day I will call on you, and you will come. You can count on it, my friend. Akkor lehet, hogy mégiscsak én viszem Franciába. Várjál, ez már 800 méterre van. Biztosítanom kell a szövetséget. Estrid is so close to freedom. I hope I'm not too late. Mit tudom, hogy miért vannak még mindig itt? Rollo! Alfred's men have found you! What? Found us how? Were we betrayed? Gerhild, you protect Estrid. If she is taken, all is lost for Birsten. Jaj, ne! They Mi will a skewer vesző? us like suckling pigs.
Saxons! We have your whore queen! Come take her! Gerhild, you fetid blood blister! Was it you? Oh ne! Treacherous she-wolf! Damn you! Nekem most kit kell megölni. Na várjál. Ez meghalt, az megkapott egy nyilvesztényt. Na jó van, nem szórakozunk. Hallod? Kapott egy nyilvesszőt. Halló. Szászokja, hogy ennyit kell még megölni. Jó. Lássuk. Ez jó volt. Nem sikerült. Azt tarkol lőttem, gecó. Várja, ilyet még nem csináltam. Jaj, ne! Elém át. Fuck! Mínusz egy fej, haver. Hány száz van? Na, ott a lábát kilövöm, és így összeesik. Na most van meg. Na lássuk, hogy mennyire lesz szarul. Eivor! Eivor! Estrid! Ott kapta nyilat. Gods! Gerhild the traitor? I should have listened to my gut. I always hated the way she carried herself, glared at me. Amúgy lehet mindenképp mindegy, hogy mit választom, is erről kellett lennie, mert hogy... Ja. Stop chiding yourself, Rollo. You could not have known it would come to this. Can you move? I can pull the arrow from you, but I fear what pain it will cause. I can stand, if I can lean upon you, Rollo. Még a végén lenyúlja a csajt. Come, sweet bird. I'll take you to the ship and we'll tend your wounds. You will see Frankia yet. When winter is past, summer will come and wind you in a flowered skirt. For you are beauty, and shall not wither. Take care of her. Most hirtelen milyen nagy darab lett a And gyerek. if you find yourself on England's shores again, I will welcome you in my hall. Ez nem volt ekkora, nem? Estrid's wound was grave, but she'll live long enough to see the shores of Francia. If only that. Bieston got his end of the bargain, and Estrid is to Francia. I should return to Randvi. Ez az, meg vagyunk. Ez igen. 10 darab képességpontot csináltam most ezzel a küldetéssorozattal, az mondjuk nem szar. Na várjál, akkor go home. És akkor leadjuk, hogy most már megvannak az új szövetségesek. Az is valami. Jaj, te csini vagyok már. Hát azért az Indian set jobb volt. Kano. Na. Hi Eivor. Hagyjatok már békén, hát rajtam loptok egész nap. Kis kutya.
Oh. Please, calm down. Már megint mi van már? What is this? Another dispute, I'm afraid, with Holger stirring the pot once again. Will you set in judgment? Judgments are the burden of a Jarl. This is Sigurd's duty now. He refuses to leave his quarters. Right now, you are the only noble fit for this. Oh no, it is not my place. Please, only until Sigurd recovers his strength. All right, once more. Na most már megint mit csinált az a gyerek? Come forward. We'll state your cases and I will hear you out and be as swift in my judgment as I am able. Okay. Gudrun, you may speak. I have been robbed, Abel. Kire voltam? My property defaced. 3 days ago, I discovered some of my sailcloth missing. I scoured the settlement in search of it. Passing Holger's home, there I see it. Boldly displayed and worse, defaced, with scrolls and silly stories upon it. Lies and slander! Holger, quiet. You're well acquainted with the rules of this trial. Now, Gudrun, what did you do upon discovering your sailcloth? I confronted him, demanding silver. For sill with Holger's inky scratching cannot be sold or bartered, can it? I ask only that I be paid for the property that was taken from me, yet he refuses. So Holger took something that belonged to you and defaced it. Now you wish to be paid for the item. Do I understand? That is right. Holger, what say you in your defense? Short days ago, I found a pile of mildew-stained detritus beneath the docks, and salvaged what I could. I wish to use it as a canvas, you see? As a conveyance for my latest works. The sailcloth was in such a state, and so obscured from view, I assumed it was refuse, abandoned goods. I see. My motives were honest, Eivor. Would a thief be so brazen as to display the fruits of his crime? Hardly. Yet here she claims I have robbed and defaced her property, when all I took was rubbish left by to rot. Nonsense. My only crime here is that I gave something ugly and decrepit a bold new life. I see. So you feel Gudrun disposed of something and now unreasonably seeks its return. Exactly. Yes. De hogyha oda ki volt dobva és már rohadt, akkor most bazd meg. Nem a hajóról szedte le. All right, I have heard enough. I might have profited from that cloth. Holger has all but robbed me of a future boon. It was garbage. Yet now it's a part of something greater. If anything, I have increased its value. You ought to thank me. Oh, I will thank you with the back of my... Quiet! Let me speak. Hát jó, szerintem ennek van igaza, mert hogyha most nem a házában volt, nem a hajón volt, vagy valahol elrakva, hanem oda volt baszva valahova, és ott rohadt, akkor ez nem is lett volna jó már vitorlának. Ez is mondta, hogy összefirkált és úgy nem volt jó, tehát most ott rohadt, akkor jó volt. Szopjatok le hülyeségekkel. After careful thought, it is clear that... What is this? What are you doing? Holger and Gudrun are at odds. I hope to find a resolution. That duty is mine alone, Eivor. You know this. Stand aside. You were not here, brother. Nor did I wish to bother you. A sallow excuse for such a bold defiance. I hope you enjoyed it. Are you finished singing, my dear scout? My Jarl, as I was saying, Stop! Enough! I have heard more than enough to render my judgment. For as long as I've known you, Holger, you have spun words into lies. You weaken the minds of children, and delude the minds of men. I've shown you too many years of tolerance. And rather than exist in grateful meekness as Holger the liar, you sink lower. You become Holger the thief, robbing a woman of her livelihood, all in the name of your stupid stories. Sigurd, Jarl, no, that is not the... This is the consequence of your actions. You will pay Gudrun the value of 30 sailcloths. 30 vitorla. Times? Surely you jest. That would ruin me, Sigurd. Do I look like one to play pranks, Holger?
pay the fee or be exiled. Great, Jarl. If I may, I seek only compensation for a single sailcloth. The rest is... 30 times in silver. That is my judgment. Azt kapta. Eivor, please. Does this not seem unfair? Sigurd, the punishment must fit the crime. Your judgment is cruel and unfair. Cruel and unfair. Oh no, Now, no. you have it backwards. I am the definition of what is fair and what is not. I am your Jarl, the source of all right and wrong, the Lord of justice in this place. Without rank, without order, without a chain of command, life cannot endure. Chaos will reign. Do you understand? As my brother and my Jarl, I back you, Sigurd. But in the face of injustice, I cannot help but speak. Have you never in your life known when to hold your tongue, Eivor? Nor defer to those wiser than yourself? My judgment stands. 30 times the sailcloth's value. That is final. Thank you, Lord, for hearing us out. See to it that judgment is carried out exactly as I have said. Should the need arise again, do not fail to rouse me. Jó, azt kapta. Szegény. 30 $30, az nem semmi azért. My love. Azt mondta, hogy my love. Oké, itt van a Sigurd még mindig. Adjatok békét. Oké. I want to thank you for your judgment, Eivor. For stepping in when Sigurd would not, in spite of what happened. Poor man. I've never known him to be so angry and reckless. Is that a side you've seen? Rarely. There have been moments when he was distressed, worried, afraid. But nothing like this. Never, ever like this. Let us do our best for him as we take care of our own. We're his best hope for healing. If it is not too late. In the meantime, we press on. In Essex, I played a matchmaker and a heartbreaker. An easy way to forge an alliance, but let us stick to war and diplomacy. Understood. Thank you, Thank you, Eivor. Na jó, ez is megvan. Zálogjog teljesítve. Oké, hát az meg lett akkor. Sigurd megindult. Na várjál, most viszont kaptam levelet. Ez nem volt szerintem. Most megnézzük. Olvassa el. Hello, Eivor! Küldtem neked egy ajándékot, fogadok, hogy tetszeni fog, ez az így. Bárcsak többet lehetne, segítettél visszatalálni a helyes útra és újra kapcsolatba kerülni vele. Soha nem fogom megfeledni. Köszönöm, Eivor. Kaptam egy ilyet? Hol van? Ja, itt. Oké. Vadászi... Na várjál, nem volt több üzenetem? Ennyi, egy darab volt. Kettő volt, nem? Ez hazugság. Akkor lehet, hogy úgy volt, nem tudom. Mindegy. Milyen? Yes. Mindegy, úgyis meg kéne csinálni ahhoz, hogy jó legyen, úgyhogy... Na lássuk akkor a következő küldetést, ami lesz majd. Hívja meg az ágyba, hoho, nem. Látni akarom a szövetségi térképet. Szuper, oké. Egész sok le van tudva. Mi jön most? 160, 220. Ez mennyi? 90. Egyik szarabb, mint a másik. Hát akkor ez jön a 160-as. Nemrég érkezett egy Hunhold nevű, meglehetősen varsányi férfi, aki beszélt. Nagyon fontos kérdés van.
Down at the docks, carousing with my scouts and scaring the fish from the river. He waits for you with great eagerness. Jól van, akkor elfogadjuk. Lincoln! Here. He sounds charming. I will meet him at once. Protect your ears. Jó. Akkor... itt lezárjuk ezt a szuper jó kis szerelmes franciás videót. Úgyhogy a következővel ezzel a küldetéssel fogjuk folytatni. Addig is, sziasztok!